Jelenleg most Soron a Magyar Egyház budapesti központtal szervezi meg a Nemzetközi Eukarisztikus Kongresszust. Egész teljes hetet fog tartani, számos programmal, tehát különböző templomokba, különböző helyszínekkel, különböző korosztályoknak lesz program. Fő eseménye a kongresszusnak az a rendkívüli eseményként is emlegethetjük, hiszen a záró szentmiséjét azt maga Ferenc pápa fogja bemutatni, és ez azért rendkívüli, mert általában a Szentatya nem szokott részt venni az eukarisztikus kongresszusokon, hanem egy személyes küldöttöt, egy bíborost nevez ki, és ő, mint a pápa személyében vesz részt a kongresszuson. Így együtt imádkozva, együtt énekelve megvalósíthatjuk, amit az eukarisztikus kongresszusnak a himnuszába is éneklünk, hogy egy szívvel dicsérjük az Urat, mondjunk neki áldást, dicséretet, hálát, és akkor lesz őszinte, hogyha ezt közösségbe tesszük. Ritka, amikor olyan közel van hozzánk, például az erdélyiekhez is az eukarisztikus kongresszusnak a helyszíne, hogy könnyen részt veszünk rajta, ezért éljünk ezzel a lehetőséggel.